Orbán Viktor készült egy hosszú listával. Készültem arra, hogy egy hosszú listában felsorolom, mi mindent értünk itt el, együtt Szalai Ferenc polgármesterrel, Marikával és egyáltalán a Fidesz elmúlt 20-25 évét itt becsülettel végig szolgáló szolnokiakkal. Megmutatnánk mi is. Nézzétek meg mögöttem, mennyi közpénzmilliárd fekszik ebben a szállodában. Mennyivel jobb lett volna, hogyha azok a közpénzmilliárdok itt lennének magyar tulajdonú Tisza Hotel felújítására. Még az első Orbán kormány idején 1998-ban megígérték a szolnokiaknak a Cselki útidőt. Ha megtaláljatok, szóljatok. Az elmúlt 16 év mementója a már be sem indult kínai citromsavgyár Szolnokon, mely már rohad magyar adóforintokból is. A kínai elektrolitgyár jól fog kinézni 60 pusztán. Vigyétek innen Szolnokról.